Szia, szépséges lélek, aki nézed ezt a videót. Én Herbert Orcsányi Anna vagyok, pszichológus, és egyébként 3 gyerek anyukája, és konkrétan amikor leültem felvenni ezt a videót, szépen setupoltam a kamerát, meg elrendeztem az asztalomat, és kitaláltam, hogy pontosan mikor szeretnék beszélni, és abban a pillanatban, amikor szerettem volna megnyomni a felvétel gombot, akkor a 2 kicsike mind a ketten felébredtek, és elkezdtek sírni, és konkrétan most a férjem éppen kint van a középső gyermekkel a kanapén, mert nem tudott visszaaludni, és most csak várják, hogy újra elálmosodjon. Úgyhogy azt hiszem, hogy sikerült így élőben megvalósítani mindent, ami nem is tudom, az életemben az akadálya lehet annak, hogy elérjem a céljaimat, és azt csinálom, amit szeretnék, és amivel gondolom, hogy te is szoktál találkozni, hogy mintha mindig közbe szólna az élet, vagy mintha mindig történne valami, amiért nem tudsz haladni azon az úton, amit elterveztél, de én azt gondolom, hogy így is lehet megvalósítani mindent, amit csak szeretnél, és ezen a csatornán ezt fogom neked megmutatni, és hogy egy picit beszéljek a videónak a címéről, mi volt az egy döntés, amit meghoztam, ami után 2 hónap alatt sikerült meg 5-szöröznöm az addigi átlagos bevételemet, és ott fogom kezdeni, hogy augusztus végén hallgattam egy podcastet, amikor éppen ott tartottam fejben, hogy egy iszonyatosan nehéz időszakunk volt, anyagilag úgy látszott, hogy minden, amit keresek pénzt, az sosem elég arra, hogy nyugodtan tudjunk létezni egy hónapban, hogy nyugodtan ki tudjunk fizetni minden számlát, amit csak érkezett, és egyre kimerültebbnek éreztem magam, illetve kimerültebbnek éreztük magunkat a férjemmel, egyre kevésbé találtam azt, hogy bármelyik nap, bármelyik percében lenne számomra egy nyugodt pillanat, folyamatosan aggódtam ezen, hogy mi lesz a jövőben, hogy hogyan fogjuk ezt megoldani, hogy hogyan fogom elérni a céljaimat egyáltalán, vagy hogyan fogunk egyáltalán csak talpon maradni, vagy családilag életben maradni, mert annyira szűkösek voltak a keretek. És hallgattam egy podcastet, amiben egy mondat így nagyon velem maradt, és bennem maradt, és elkezdtem ezzel dolgozni azóta. És az volt, hogy stop negotiating with your dreams, ne alkudozz tovább az álmaiddal. És végig gondoltam, hogy mennyire sok minden van, amit igazából én szeretnék elérni az életben, amire vágyom, amit csinálni akarok. És mégis mindig úgy érzem, hogy ez csak ilyen álom, vagy hogy ez egy, nem tudom, átlagembernek nem elérhető, és kénytelen leszek lemondani egy csomó dologról, amit szeretnék, vagy amire vágyom, mert ez nem realisztikus, és ez egy borzasztóan lélekölő gondolat volt számomra, hogy igazából mindig próbálok lefaragni abból, milyen elvárásaim vannak az élet felé, folyamatosan próbálom csökkenteni a saját vágyaimat azért, mert valahogy mindig úgy látom, hogy a keretek túlságosan szűkek, és egyszerűen nem tudom megvalósítani azt, amit szeretnék, vagy nem tudok olyan életet élni, amit szeretnék. És jó, bocsánat, elgurultak a gondolataim. Most látom, hogy a férjem írt. Na, úgy látszik, hogy nincsen vészhelyzet. Szóval igen, elkezdtem számba venni, hogy mi minden van, amit próbálok elengedni, és azt mondtam magamnak, hogy jó, egy évet bármivel el lehet tölteni az embernek az életéből, ettől nem megy el, nem tudom, túl sok idő, ettől még bármikor lehet újrakezdeni, és én már pedig rá fogom szánni saját magamra és az álmaimra ezt az időt, és meg fogom adni magamnak a lehetőséget, hogy mindent elérjek, amit csak szeretnék. És ez volt az a döntés, ami igazából október végére jutott odáig, hogy az addigi átlagbevételemnek az 5-szörösét tudtam keresni, és ez nem egy ilyen, nem tudom, elindítottam egy szuper új vállalkozást, vagy nem tudom, teljesen megváltoztattam mindent, hogy hogyan dolgozom. Ugye pszichológus vagyok, általában egyéniben dolgozom kliensekkel, de majd mesélek erről is a végén, hogy egyébként milyen lehetőségek vannak pillanatnyilag velem dolgozni. De a lényeg, amit mondok, hogy nem változtattam ezen, továbbra is pszichológusként dolgozom, és továbbra is ezt a munkát végzem, viszont nagyon-nagyon megváltozott az, hogy mit gondolok arról, hogy
hogy mennyi pénz az, amit nekem szabad elkérni, hogy milyen klienseim lehetnek, mire vágyhatok. Igazából például az én szakmámban az tud egy nagyon gyakori ilyen tévhit vagy hiedelem lenni, hogy hát egy jó pszichológus az bárkinek tud segíteni, és igazából bármilyen ember jön hozzám, nekem azzal kell tudni dílelni, nyilván a szakmai határaimon belül, de hogy mi lenne, hogyha ezt megfordítanám, és azt mondanám magamnak, hogy megválogathatom én is azt, hogy ki az, akit szeretnék. Eldönthetem én is, hogy ki az, akivel szívesen dolgozom, vagy akinek a leginkább tudok segíteni, és én tényleg azt gondolom, én mindig azt szoktam mondani, én nagyon hálás vagyok azért, hogy vannak más pszichológusok a világban, mert tudom, hogy egy csomó téma van, amiben ők sokkal jobban tudnak segíteni, mint én, és ők lehetővé teszik azt számomra, hogy azokkal dolgozzak együtt, akikkel én is a lehető legjobban érzem magam, és akiknek a lehető legnagyobb fejlődést tudok segíteni, elérni a munkám által, és ez szerintem csodálatos. És ezt is el fogom majd mondani a következő videókban, hogy mi minden hiedelem volt az, amit megváltoztattam magamban, és ezek hogyan jutottak el odáig, hogy tényleg ilyen nagyon nagy ugrást sikerült létrehoznom, és még nagyon nagy ugrásokat tervezek létrehozni, viszont ami szerintem egy elég ritka dolog így a piacon, úgymond, vagy én nem nagyon találtam ilyen tartalmakat, ahol valaki úgy mesél arról, hogy hogyan éri el az áloméletét, és hogyan éri el azt a sikert, amire vágyik, hogy azt is látjuk, ahogy ez megtörténik, és ez mindig nagyon bennem volt, hogy oké, hogy nagyon jó meghallgatni valakinek a történetét, aki ott van már egy, nem tudom, több millió dolláros biznisznek a tulajdonosaként, és mindene megvan, amit tervezett, és akkor elmeséli, hogy igen, volt, amikor én is azt hittem, hogy ez nem lehetséges, de hogy milyen jó lenne látni élőben azt, hogy valaki tényleg, nem tudom, végigcsinálja ezt a folyamatot, és végig küszködi, és nem tudom együtt utazni ezzel az emberrel, vagy sokkal valóságosabb ez így számomra. Úgyhogy egy kicsit ez is a célom, hogy megmutassam nektek azt, hogy ezek hogy néznek ki az én életemben, ezek a napok igaziból, mint például, hogy amikor leülök egy videót felvenni, amit egyébként már nagyon-nagyon régóta szeretnék, akkor rögtön sír egy gyerek, és valahogy ez nagyon-nagyon sokszor megtörténik, hogy pont akkor jön közbe valami, amikor egy elhatározásra jutok, vagy pont akkor, nem tudom, sikeredik félre valami, vagy pont akkor jön be egy nagyobb számla, amikor éppen elindulnék, és ennek ellenére tényleg abszolút látom és érzem, hogy meghoztam ezt a döntést, hogy már pedig én azokat a dolgokat fogom akarni az élettől, amiket tényleg szeretnék, és amikre valóban vágyom, és azokért a célokért fogok dolgozni, amiket úgy érzek, hogy érdemes megvalósítani, és nem annak fogok próbálni megfelelni, hogy társadalmilag mit gondolunk a sikerről, vagy hogyan kéne kinéznie egy életnek, és nagyon nagy szeretettel invitálok téged is arra, hogy gyere velem ezen az úton, és nem tudom, ha más nem, akkor tényleg csak nézd végig azt, hogy hogyan próbálkozom, és küszködök, és repülök, és élvezem az életet, és hogyan lesz egy picike álomból egy egészen csodálatos és fantasztikus élet, amiben minden megvan, amire csak vágyni lehet, hogy legalábbis amire én vágyom. Igazából ezt szeretném ezzel a csatornával, ezt szeretném megmutatni, illetve amire invitálok téged még, szóval amire invitálok téged még, hogy ebben a 8 hétben, ami még hátra van 2025-ből, ebben gyere velem ezen a kis utazáson, és kezdjük el ugye a 2026-os évet, hogy ebben az energiában, hogy minden, amit csak szeretnénk, az lehetséges, és én azt gondolom, hogy minél többen vagyunk, akik azt gondolják, hogy amit szeretnénk, az lehetséges, és ez nem kell, hogy nem tudom, azért legyen, mert rám hallgatsz, vagy azért legyen, mert valaki másra, de minél többen vagyunk, akik akarják az áloméletünket élni, annál több jót tudunk tenni másokkal is, és annál messzebbre érhet ez a hatás, és nagyon szeretem, nem tudom, vállalkozótársakkal ezt megbeszélni, hogy igazából megváltoztatjuk a világot egy-egy mindsetről a következőre, egy-egy életről a következőre, egy-egy beszélgetésről a következőre, és ez valahogy az egésznek ad egy annyira szép színezetet, hogy igazából nagyon-nagyon sokat segít abban, hogy akkor is ki tudjunk tartani, amikor valami éppen nehéz, vagy nem úgy alakul, vagy betör az impostor szindróma. Úgyhogy ha te is, nem tudom, vágysz erre, akár csak arra, hogy végre boldogabb napjaid legyenek,
kevesebbet aggódj, akár arra konkrétan, hogy te is megötszörözd a bevételedet, néhány hónap alatt akár azért, hogy egy kicsit elkezd tudatosabban foglalkozni azzal, hogy hogyan gondolkozol. Nyilván én azt gondolom, hogy az anyagi rész az nagyon sokunknak egy nagyon nagy cél, és egy nagyon fontos segítség tud lenni abban, hogy könnyebb legyen az életünk. Én abszolút nem szeretem tagadni, hogy a pénz az könnyebbé teszi az életet, és szerintem ez rengeteget megkönnyít, viszont nyilván tudunk úgy is, nem tudom, küszködni, szenvedni, szorongani, hogy van pénz. Szóval, hogyha esetleg nálad ez a helyzet, hogy pénzügyi céljaid annyira nincsenek most nagyok, vagy úgy érzed, hogy ebben tök jól teljesítesz, viszont nem annyira érzed, hogy jól éreznéd magad ebben az életben, vagy hogy tényleg azt csinálnád, amire vágysz, vagy van egy sikeres vállalkozásod, de dédelgetsz egy B-tervet, vagy egy másik ötletet, amit úgy érzel, hogy nem realisztikus, hogy nincs erre piaci igény, hogy nincsenek meg az eszközeid, vagy a tudásod arra, hogy ezt megvalósítsd, akkor most egy kicsit, nem tudom, egy időre higgyél, egy évet adj magadnak, hogy jó, de mi van, ha lehetséges? Mi van, ha lehetnek a napjaid sokkal szebbek, és vidámabbak, és örömtelibbek, és nagyon-nagyon remélem, hogy óriásiakat tudtok majd ti is változtatni az életeteken, és nekem az a tervem tényleg, hogy meséljek mindenről, arról is, amikor nagyon nehéz, meg arról is, amikor éppen megingok, illetve hogy adjak nektek is eszközöket, hogy mi az, amit ilyenkor lehet tenni, és hogyan tudtok sínen maradni azokkal a célokkal, amiket elhatároztatok. Úgyhogy ja, ez lenne így ennek a csatornának a fő üzenete, meg a fő tartalma. Úgyhogy tényleg nagyon örülök, hogyha csatlakozol, különösen erre a maradék 8 hétre. És akkor még annyi, amit szeretnék elmondani, hogyha esetleg szeretnél megkezdeni egy egyéni folyamatot pszichológussal, de még nem találtál olyat, aki szimpatikus lett volna, vagy konkrétan szeretnél velem dolgozni, akkor 2025. december 31-ig még elérhető az a lehetőség, hogy így egyéni konzultációs alkalmakat hagyományos formában tudjál nálam igénybe venni. Azért 2025. december 31-ig, mert egyébként a másik dolog, ami elérhető nálam, az ilyen különböző méretű csomagajánlatok, amikben azon kívül, hogy a konzultációs alkalmakat megtartjuk, rengeteg más eszközzel is segítelek téged abban, hogy azt az életet alakítsd ki, amit szeretnél, és ezek lesznek azok, amikre később is szeretnék építeni. 2025. december 31-ig tudsz még jelentkezni egyéni konzultációs időpontokra is. Minden folyamatot egy ingyenes konzultációval kezdek, amikor beszélgetek a leendő klienssel, és megállapítjuk azt, hogy kompatibilisek vagyunk-e. Pont ezért, mert én hiszek abban, hogy nekem is van szavam abban, hogy ki az, akivel együtt dolgozom, és azt szeretném, hogy olyan emberek jöjjenek hozzám, akiknek tényleg én tudom a legnagyobb segítséget nyújtani, és ezt nagyon komolyan veszem, úgyhogy soha nem indítok el egy folyamatot anélkül, hogy ezt megbeszélnénk, vagy egy kicsit megismerkednénk, és viszont amikor egy folyamat elindul, akkor abszolút elköteleződöm, tehát arra minden kliensem számíthat, hogy onnantól kezdve, hogy ők így bekerültek a cica kosárba, onnantól kezdve én biztosan gondoskodni fogok róluk, és mindent megteszek, hogy tudjak nekik olyan segítséget nyújtani, amire szükségük van. Ha szeretnél ebben, vagy élni ezzel a lehetőséggel ebben a programban részt venni, akkor azt december 31-ig megteheted, illetve ezután már csak ilyen csomagformában lesz elérhető velem a személyes munka, viszont nagyon sok egyéb projekten is dolgozom, most éppen egy videós kurzus van elkészülőben, aminek az önszeretet program a neve, amin még valószínűleg dolgozom, de egyelőre hogy ez az, amit el tudok róla mondani, mert ez a lényege. És majd arról is fogok beszélni nektek, hogy mennyire fontos az, hogy türelemmel és szeretettel viszonyuljunk saját magunkhoz, és ne egy ilyen pusoló, erőltető, minél többet magunkból kisajtolni akaró nézőpontból. Úgyhogy, hogyha ezek a dolgok szimpatikusak neked, akkor gyere és figyeld, hogy mik azok, amik történnek, és nagyon-nagyon örülök, hogy megnézted ezt a videót, nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ma, és gyere, nézd majd vissza, mert még nagyon sok videó várható idén, még akkor is, hogyha gyerekek azonnal elkezdenek sírni, amit leülök felvenni.